Sziasztok, én Lokál vagyok, és itt a Kids Killwarson fogunk játszani. Itt van legjobb barátom és XX Gercsi XX. Hellóztok! Na, most reméljük, hogy bele fog férni 2 menet az időnkbe. Sietni is fogunk. Ja. De nem kapkodjuk el nagyon. Na. Nekem is Minecraft-tól fakardott, hogyha kezdődne a PvP, oké, Máté? Jó, és a Gergő szeretne valamit mondani nektek, hogy hol tudjátok megtalálni meg mindent, mert havonta lesz egy olyan, hogy havonta egyszer kiválasztunk egy gyereket, és vele lesz egy videó. Na mondjatok. Na, úgy fogtok minket megtalálni, hogy fölmentek Skype-ra vagy Facebookra. A Skype nevem Gercsi 2001, a Facebook nevem Nagy Gergő. Nyugodtan megkeressetek bármikor, és majd kiválasztunk egy embert, aki velünk fog szerepelni majd a videóban. Nálam megtalálhatjátok a gameplayt. Lelöktek. Na de jó, nem baj, ez gyorsan lejátszom. Pont középre építkeztem, és nyomorék lelökött. Addig megyik jumpon. Jó. Megpróbálom gyorsan kinyílni őket. Várját, és szerintem én fogok lenni, mint a mag... Na, itt vagyok. Jó, megvan megint a kőgenerátor. Hajrá, Máté. Szúgjál meg, mennyit hallottam. Majd beugrok egy arénába innen. Fel, majd. Ja. Na. Egy követ generál, azért. Aztán a kőgenerátor majd követ generál, és akkor tudom. Na, mikor halsz meg, győzzél Máté, vagy valamit csináljam, nehogy Jó, ennyi kő kellett, ez is. Én majd fönt beugrok az arénába, és majd és akkor hát nem lesz közben. Ricsike leesett. Nézzük ezt a zseton 12-t. Na, ez ügyes volt, és leesett. Panna lovas, na! Aki azt írta rám, hogy buzi vagyok, hát anyád. Na, csúnyán azért nem beszélünk. Jó, majd kisipoltatjuk. Bocsánat, kedves nézőink, csak dühös vagyok erre akármire, na, nem mondok most sem. Na, gyerünk, hallj meg Mátéval, nyerje vagy valamit csinálj. Nyerni fogok, csak nekem még kell az gyorsan az föld, mert most csak követ generáltam. És van egy kőkardom. Valamelyik rész majd Skype PvP-s lesz. Majd lesz olyan sorozat lesz olyan majd Skype PvP-s egy másik, de még nem. Hunger Games is lesz, meg minden, amit nektek kell, azt megadjuk. Bocsánat a kicsi lagért, de az eső már megint esik. Már építkeztek. Úgy látom, nem Hozzád? Nem, mindenfele. Ja. Az én cuccaimat úgyse kapják meg, hát nálam volt.
Áj, Na, 40-et öltem, az jó. leestem. Na, itt vagyok, fent. Na gyere le. Innen fog jó volt. Mielőtt leugrott. Itt vagyunk a következő második arénába. Azt hiszem zöld melvértem van, de meglát. Nem kék. Neked milyen melvérted van? Nem tudom. És te hol vagy? Kitörted már a fát? Nem. Akkor ahhoz a gyerekhez építkezik. Na, én mindjárt kitöröm a földöt. Te, Máté? Én még csak kőgenerátort fogok megint építeni. Oké. Építkezik középre a gyerek. Már megint. Én meg akkor hozzá. Építkezz hozzám, ja. Nem, a gyerekhez építkezik, hogy lelökjem. Ja. Az én melvértem sárga. Aki le is laktam, aki középre építkezett. A kaktusz. Én jó. Már ennyi is az ízlem. De majd nekem is adj majd kardot, oké? Jó. Nem csak neked legyen kardod, azt te elvesz meg. Jó. Hanem. Jó. Csak most nem építünk semmit, csak így PvP-zünk gyorsba. Oké. Úgyis mi vagyunk már ketten. Majd az a gyerek leesett, amelyik izlom. Jó, megcsinálom gyorsan a kardokat. Itt kell ahhoz csákálni. Még egy dolgot megnézek, már még van időnk. 40 földön van, abból átépítkezek hozzád. Ja, nem hozzád építkezek, bakker, akkor te a másik oldalon vagy. Keresztbe, vagy nem, előttem voltál, de bakker. Itt megint valaki. Macska biztosan ő lesz. 2 kard. Na, kőkardja van, bakker. Gyere, hát te, akkor te még nem is, akkor még nem mentem, nem halt meg mindenki. Hát, ja. És hova lett a csaj? Jó, ott van. XD Ina. Jó. Segíts már, hallod itt. Jó, én Gergő, meg a- nyugi! Várj egy kicsit, csak nekem még csinálni kell ezt is, meg azt is. Kitöröm a chestet. Nem, kitöröm a chestet. Nem áld. Megint nem. Azt nem leesett, nem áld. De addig kitöröm a chestet. Na Gergő, gyere, harcoljunk, vagy valami. Kitörtem. Juhú. Jó, Gergő, le! Hát, kedves nézőim, ennyi volt ez a videó, másik menetet nem tudtuk befejezni, de majd a következő videóban remélem meg lesz a 2. Sziasztok! Ja. Sziasztok!